Ebben a új videóban most így ezt kell csinálni, jobb akkor. Na, így így kell csinálni, hogy minél hosszabb legyen az út, és grédotokat kell elbújni innen. Stopod Libertino. Kérem szépen. Jó. Oké. Most nagyon sok pénzem van. Így fejleszteni is lehet. Úgy azt jó lenne, csak az a complete win. Tenne a játék. Nem lenne annyira jó. Sokan játszanak, hogy kiviszik a játékot, mert több mint 100 billiós lenne. Upgrade-oltjuk, oké. Ugyan csokoládé, mi az? 180-as, jó. Ortolino Skeleton. Úristen, mit csináltam a játékkal? Így, nagyon sokat ad, így. Már hosszú. Ne, pont, hogy ne. Ember. Hát, több pénz kell. Ez mondjuk 5. Jó. Nem láttam semmit megfogtam. Lehet, hogy a másik is. Lehet, hogy... Na pedig... Ez így nem... Helna! Ki nem tudta, hogy az fog történni. Ez nem. Nem akarok kérdezni, csak... Vissza kell lépnem. Vissza is lépni, csak... Megint a kép. Hát ki nem tudta? Ki nem? Ki nem tudta? Hát itt is vagyok. A brérőtjeink. És nem az én brérőtjeink. Ki nem tudta? Hát mi ez a bész? Strawberry a tanuldik. A másik legjobb lehet. Hát srác, szerintem kivétel a játékot. Mennyi Strawberry van? Rákos ennyi. Jó lenne, hogyha nekem is ennyi lenne a Strawberry-ba. Hát ez csak álom. Úristen, mennyi van. Ki nem tudta. Srácok, felfejlesztettem 21-re, úgyhogy már elég lesz. Már ki is lóg abból. Isten! Ki nem tudta? Hát ezt így kell csinálni minden egyes.
Én a srácok mindjárt itt vagyunk. Visszaraktam a játékban, mert mennyi van ember. Nagyon van. Milyen hosszú lesz. Ez mennyi hosszú. Ez még ki nem tudta volna. Itt vannak 309-es, 700-as, 30-as. Jó. Szerintem 700-as kellene. Ez eltűnt. Hát ki nem tudta volna. Hát ez nem is kérdés. Mi van? Mi van? Nem látom, mit kell csinálni. Mi van, befolyó játék. Jó. Itt. Ezres. Ez valami mindig. Hogyan? Hova jöttem már? Hát. Rajtokból lesz short is. A setupon. Úgy milyen a setupon. Jó. Kéz. Jó. Égetőtó? Nem. Ezt még fejlesztem. Ezt amúgy elérjem az 1 milliót. De én nem sok. És négyre kell oda. Money pagi. Elég fura van. Ez ilyen valami effekt van rajta. Lehet. 850. Touch nincs. What the fuck? Iker. Jó. Mi is van, srácok? Oké. El fogom érni az 1 milliót. Nincs fél millió. De srácok, meg ezt. Jönnek kapcsolni. Légy szíves.
írjam el, mikor olyan a nézőimnek olyan hosszú videót adni. Mert nem engedi a túl hosszú videókat YouTube. Hát persze. Hát csak videót. Good watch. Challenge-ból még 10 percen. Na, elértem. Srácok, ideig fejlődtem. Ilyenek lettek. Még kell szereznem egy bőröt, és akkor jó. Nagyon jó. Kell szereznem. Hát, de most munkók ezzel nem adni. Ideig vezettem Prastok.